Tehát alulról felfelé a legközelebbi pályán Gyekicki Klára Szarvasról, az 50 méteres leány gyorsúszásban. A testnevelő tanára Grünwald Béla, ő tanította meg úszni is. A kettesen Csabai Krisztina Nyíregyházáról. Dallos Sándorné tanítványa, óvodás kora óta foglalkozik vele. Turán Erika Salgótarjánból 4 évvel ezelőtt a szülei tanították meg úszni, Kovács Dénes az edzője, vagy ő készítette fel a 4-esen Németh Ildikó Nagykanizsáról. Nagyon jó idővel került a döntőbe, a fiúknál is jobb időt úszva. Az 5-ösön Kecskés Regina Budapestről, angyalföldi kislány, a 6-oson Tóth Eszter Pécsről, a 7-esen Somoskövi Katalin Dombóvárról, érdekes, hogy nem akar versenyszerűen úszni. A 8-ason Szanyi Anett Pápáról, az úszás mellett különben tornázik is, de úszó szeretne azért lenni, és Gyuró Mónika a példaképe. Tehát én azt hiszem, hogy a 4-es pályát érdemes elsősorban figyelni, mert mondom, szenzációs idővel jobb időt ért el a gyorsan, az 50 gyorsan, mint a fiú. És kivételesen a rajt is jó, kivételesen, hiszen eddig egyetlen rajtot hibáztak el. És már rögtön a táv 1/3-ánál az élre vág. Természetesen Németh Ildikó Nagykanizsáról egészen első rangúan jön. Vele valamelyest lépést tud tartani a 6-os pályán Tóth Eszter Pécsről. Sőt, mint hogyha Tóth Eszter az élre vágra, nem. Most ismét tud erősíteni a 4-esen Németh Ildikó, de fej mellett csapásról csapásra együtt halljanak, és csak a hajrában fog eldőlni a verseny. Tóth Eszter és Németh Ildikó között, Németh Ildikó javára és Tóth Eszter a második Pécsről. Nagyon jó verseny volt. Én azt hiszem, egészen kitűnő verseny volt. Jó lenne az időeredményt is tudni még. És 35-67-tel nyer, ami egyébként jobb, mint amivel döntőbe került, pedig már az is nagyon jó idő volt. Tehát 35,67 másodperccel győzött. Tessék szíves lenni ezt átszámolni 100 méterre megduplázva, persze ez nagyon leegyszerűsíteni a dolgot. Aztán tessék azt is figyelembe venni, hogy 9-10 éves gyerekekről van szó, és akkor a fejlődés perspektíváit is tetszenek látni.